Na csőcsel mindenkinek, én itt Peter Márton vagyok. És most beszélni fogok, és megmutatom, hogy hogyan kell csalással sárkányt csinálni. Előbb csak beléptem rajta. Csalás nélkül. Itt van egy sárkány, látjátok, ott van. Ide ráléptek. Jól tudok beanyázni, ezt csináljátok. Beírjátok a Summon, Dragon. Na? Jó. Így. Jó, utána megint ez. Így. És ugyanaz megint. Látjátok már, 2 sárkány van. Látjátok? Ott van. Még 2 van, mert látjátok, hogy az egyik. De azt nem tudom, hogy mi a fasz első sárkány. Húst vagy mi? Nézzétek meg, hogy mit kell csináltatok nekem. Csináltak nekem ide egy ilyen kaffa helyet. Hozzá redstone is van. Csináltak, hogy ilyen keresett. Láttok, ott van az arany. Lássák ezekkel majd mélyre. És most megmutatom, hogyan kell mindent nézni. Utána meg legyen akkor ide fogom megidézni a így az a fekete kaki. Dragon portál, hogy nem léptek. Na, azt várjuk, ez majd meglőtt a picsába. Kész a monitor. Túl rossz, hogy ennyi minden itt van. De nem tudom, hogy mit fognak ezek csinálni. És egy minden. De csak anyagokat minden. Ennyi lenne a videó, hogyha tetszett, akkor lájkoljátok és iratkozzatok fel. Na, sziasztok!